Ez igen. Tehát már így alapjáraton is. Maga a rendszer, a kifogó rendszer, az is saját. Tehát így igazi autós erre azt mondja, hogy a mennyország. Azért megmozgat az ülésbe. Fordulatra mit tud ez az autó? Hogyha bemelegszik. Ő állítja magának, ez milyen luxusai van. Nem csak a hangerőt, motorfordulatot is. És ha úgy kicsit elengeded magad, akkor hova állítod? 8000 felé azért nem szabad. Köszönjük szépen!